Ez lenne a Minecraft második része. Ennyire kész van már a ház. Azt hiszem mondtam is, hogy én ezt videón kívül nagyjából úgy megépítem. Na hát, ilyen ajtónk lesz. Szerintem ez nem néz ki annyira borzalmasul. Most gyűjtünk egy kicsike homokot. Mert hát valamivel azért mégis úgy meg kell csinálni az üveget. Ebben a videóban megcsináljuk a házat teljesen. Ha meg marad idő, akkor meg megcsináljuk a lépcsőt a szigetre. Ha meg nem, akkor az meg majd a harmadik részben lesz látható. Továbbá várhatóak, nem is tudom, mit akartam mondani, hogy milyen videók lesznek várhatóak. Hát, sok minden, mert lesz geometridás. Az lehet, hogy megoldom, hogy facecam-mel legyen. Szóval, ja. Nem tudom, hogy miért így díszítem fákjával a házamat, nekem ez tetszik. Szóval ennyi. Elmegyünk fát is vágni, mondjuk. Az nem egy hátrány, mert nincsen semmi fánk. Sajnos. Na, átjöttem amúgy meg egy másik szigetre, azért mert hát ott nem tudtam házat építeni, mert berobbantotta a creeper. Ja, és egyszer meg is haltam sikeresen. Örültem nagyon. Van már egy magunk, ami azt jelenti, hogy majd valahogy itt csinálunk egy kertet. Mindig ezt nem vágjuk ki. Maximum 5 perces lesz egy videó, mert egyszerre annyit tud fölvenni ez a felvevő program. De hát végül is az is elég, mert hát most egyszerre gondolom itt senki nem fog megnézni. Mit tudom én, 20 percet, ahogy én itt bénázok. Szóval ja, ennyi. Továbbá lehet, hogy lesz Terraria. Csak meg kell tanulnom még kezelni azt a játékot. Ja, és írjatok nekem, légy szíves. Boci! Ennyi, vége, kész. Örülök most a fejemnek, mert most van hús, ami jó, mert eddig nem volt. Írjatok játékokat kommentben. Tőlem lehet ilyen is, hogy mit tudom, Touch Green PMX. Azzal is eljátszogatok. Végül is. Szóval ilyen játékokat várok, de nem ilyet, hogy mit tudom én. Need for Speed, Most Wanted. Mondjuk azt is lehet tölteni telefonra, de hát én azzal nem akarok játszani. Mert nem szeretem annyira. Igen, ahogy láthatók, néha kicsit belaggol, ez azért van, mert a felvevő program az kicsit szar. Szóval, igen. De úgy meg a telefonom egyáltalán nem laggol. Mert nem szokása. Kutyus! Ha megütöm, mi van? Van még kutya? Ezzel meg lehet... Ez a kutya most szeret, vagy mi? Akkor gyere, kutya, gyere! Gyere már! Ennek mi baja van? Ha megütöm, mi van? Miért lett piros a szeme? Na mindegy. Meghalt. Ez a játék survivalban van most. De ha minden igaz, akkor lehet, hogy lesz majd olyan videó is, hogy Minecraft
szerverek, hogy csinálok egy videót, hogy milyen szerverek vannak, de mindegy, sziasztok, ez a vége a videónak.